Te mennyire értékeled az idődet? Mikor tömegközlekedéssel utazom, ez lehet busz, metró, villamos vagy hév, mindig látok valakit, aki a telefonján valamilyen játékot játszik, és teljesen bele van merülve, lehet, hogy arra az 5-10 perchez ki tudja kapcsolni, de biztos, hogy ez a legjobb módja annak, hogy felhasználd az idődet, hiszen tudjuk, hogy az idő az, ami nagyon drága és visszahozhatatlan. És hogyha megkérdezünk bármelyik milliárdost, akinek nagyon-nagyon sok pénze van, és mondjuk már 60 pluszos, akkor azt mondanák, hogy az összes pénzüket elcserélnék arra, hogy újra 20 vagy 30 évesek legyenek. Tehát az egész vagyonukat, milliárdokat adnának azért, hogy visszanyerjék azt az időt, amikor 20 vagy 30 évesek voltak, és a legtöbb ember mit csinál a szabadidejében, mikor utazik, ahelyett, hogy hallgatna valami zenét, vagy valamilyen hangos könyvet, vagy olvasni egy könyvet, bár mondjuk én sem szoktam tömegközlekedésen könyvet olvasni, mert annyira sok a zavaró tényező, hogy nem tudok, szóval inkább ilyenkor valamilyen hanganyagot hallgatok, ami ahhoz járul hozzá, hogy több legyek. A legtöbb ember pedig mit csinál? Pixeleket mozgat a telefonján. Fogja a telefonját, és ilyen kis apró pixeleket mozgat. Itt van a nyakunkon a fejünk, ami egy szuper számítógép, ki tudja milyen nagy számításokat tud elvégezni, és az emberek arra használják, hogy pixeleket mozgatnak a telefonjukon. De gondoljunk már bele egy kicsit. Éppen most kicsit jobban elkezdett érdekelni így az űr, meg ez a tudományág, és egészen elképesztő, hogy Galilei már az 1500-as években megfigyelte a Jupiternek a holdjait. Én nem is tudom, hogy csinálták ezt, hány száz évvel ezelőtt ilyeneket fedeztek fel, meg ilyeneket figyeltek meg, és itt van a 21. századi ember, meg apró pixeleket mozgat a telefonján. Hogy vannak felnőttek is, vagy fiatal felnőttek, akik videójátékoznak otthon, vagy a szabadidejükben, vagy felnőtt férfiak is, és több órát eltöltenek a szimulátorjátékban, hogy játszanak valamilyen virtuális világban. Ahelyett, hogy ők is arra használnák az idejüket, hogy megtanuljanak valami új skillt, és ezt esetleg a való életbe tudnák élvezni, hogy elmennek egy pályanapra, kibírálnak egy akármilyen versenyautót, és akkor ott eltöltenek egy napot, vagy 2 hetente egy napot, és erre használnák fel az idejüket, de nem. Szóval ez egy ilyen emlékeztető videó lenne, hogy gondoljuk már át, hogy mire használjuk fel az időnket, és ezzel nem akarok ekézni senkit, hogyha az neki jó, meg őt azt kikapcsolja, de nehezen tudom azt elképzelni, hogy akik 6 órát szimulátoroznak otthon, meg a tömegközlekedési eszközön játszanak ilyen hülye Candy Crush, vagy nem is tudom milyen játékokat, hogy azok mellette elvégzik azt a házi feladatot, hogy képzik magukat, hogy végül is többre vigyék az életben, mint amit addig elértek. Tulajdonképpen itt is megfigyelhető, hogy ha ugyanazt csináljuk, mint a nagy átlag, akkor ugyanolyan eredményeket fogunk elérni, mint a nagy átlag. És kérdés itt az, hogy te szeretnél-e átlagos eredményeket elérni. Mi a véleményed erről? Írd meg kommentben.